Na mi a helyzet? Elkezdtek egy szitkom sorozatot, amiben nyilván a producer és a stáb bízott benne, hogy valamennyire sikere lesz, de fogalmuk sem volt. A harmadik évad után kezdett el kiderülni, számunkra is egyébként, bár mi már az elsőt nagyon szerettük, de talán a harmadik után kezdett el kiderülni, hogy ez valami más, mint a szokásos, hogy ez valamivel több. Aztán később kiderült, hogy jóval több, mint a szokásos ilyen szitkomok. Úgy volt, hogy az első 3 évadot a Mohácsi Emillel, a Mohácsi Emil stúdiójában vettük föl, és ott bizony minden egyes felvételnél ott voltunk mind a hatan. Sőt, volt úgy, hogy a mellékszereplők is beálltak még. Volt 2 mikrofon, és akkor mikrofononként 3-an. Elindult ez reggel 8 órakor, 9 órakor, nem emlékszem pontosan, és tartott, ameddig tartott. És akkor ott voltunk, és kronológiában elkezdtük fölvenni szépen a tekercseket. Mindig is mondom, hogy jó az, hogyha a színészek együtt vannak, és egymásra tudnak válaszolni, egymástól tudnak kérdezni, érzik egymás kisugárzását. A mondat nem csak az elhangzott hangzókból áll, hanem a elhangzott hangzókat megteremtő színész kisugárzásából is ugyanúgy áll. Az átmegy a televízióba is, meggyőződésem. Több is van, de van egy kiemelkedően kedvenc részem, amikor a rossz valamilyen rendezvú van, és ha jól emlékszem, beleizzad a bőrgatyájába, és felhívja a Joey-t, hogy mit kell csinálni. És ez igazából nem a Joey-nak a parádéja, hanem a rossz, a David Schwimmernek a parádéja, ahogy ő ezt előadja, hogy van benne krém, van benne hintőpor, és a végén természetesen nem sikerül a nadrágot visszacsempésznie saját magára, és te Joey egy mondatta, hogy ja, hát akkor így jártál, valami ilyesmi a vége a dolognak, és ráteszi a telefont a szerencsétlenre, az valami parádés. Ez az egyik kedvencem, de tényleg nagyon sok olyan rész van, amit nagyon-nagyon szerettem benne. Nem hozhatta. A Jó barátok az 3 szálon futó cselekmény volt, ez egy szálon futó cselekmény volt, nem hozhatta ugyanazt a sikert, és ez csak az egyik oka annak, hogy miért nem. Ugyanazzal a stábbal indultak tovább, ha jól tudom, ugyanaz volt az írói, ugyanazok írták, és mégsem jó volt. A harmadik évad végére már nagyon jó poénok voltak benne. Én azt gondolom, hogy akkor nem kellett volna levenni, de mint tudjuk, Amerikában erre külön iparág van, hogy hányszor, hányan nézték meg, milyen csatornákon, és akkor az megéri-e, nem éri meg. Azt hiszem 3 évad után aztán nem is gyártottak belőle többet. Akkor már kezdtük igazán élvezni a munkát. Szerintem akkor ért be a sorozat, nem csináltak belőle többet. Az első néhány rész az ilyen nagyon tétova volt, nagyon keresték, hogy mit lehet ebből csinálni. Én nem is nagyon értem, hogy miért indultak rá ilyen gyorsan a Jó barátokra. Vagy lehet, hogy éppen üzleti szempontból, hogy akkor most az még elment annak a farvizén. Itt ugye, hogy a Matt LeBlanc tulajdonképpen önmaga paródiája. Ez nagyon vicces, igen. Nem nagyon találkoztam még ilyennel, hogy valaki önmagát alakította volna. Szerintem ez a legviccesebb az egészben. Van 2 nagyon jó másik főszereplő is a Matt LeBlanc mellett. Hát, de nehéz ettől elvonatkoztatni, maradjunk ebben, nehéz ettől elvonatkoztatni, hogy egyszer valaki csinált egy olyat, ami nagy boom, és akkor utána nem közelíti meg, és nem összehasonlítva sincs a világ élvonalában szerintem ez a sorozat, de helyenként nagyon szórakoztató. Ez az ötlet önmagában, hogy önmagát alakítja, ez szerintem egészen vicces, és vannak is belőle jó poénok, jó viccek. Azt a sorozatot is nagyon szerettem csinálni, az is egy jó kis sorozat volt, nem lett akkora sikerem, mint a Jó barátoknak. Sokkal munkásabb volt, mint a Jó barátok, például a Férjek gyöngye. De sokkal melósabb színész a Kevin James, mert egy sokkal aktívabb karakter. Tehát ő aztán ugrik, bukfencezik, mimikázik. A Matt LeBlanc az egy statikusabb, magában a sorozatban is statikusabbak voltak.
az összes többiek is, de a Matt LeBlanc az egy sokkal statikusabb színész, mint a Kevin James. Neki például volt időszak, amikor minden évben lett mozifilmje. Nagyon aktív volt. Én azt gondolom, hogy az egy hiányfigura volt akkoriban az amerikai filmgyártásban, az a fajta mackós, vicces pasi. Voltak gyengébb filmjei, volt, ami kimondottan nem tetszik, nem tetszett, és nagyon nehéz volt leszinkronizálni, mert nem értettem egyet a viccekkel, a poénokkal, mindegy, megcsináltuk. És volt, ami a gondozó, az például egy nagyon kellemes kis családi film volt, azt egy állatkerti gondozóról szólt. Igen, és azt kétszer is megcsinálta. Igen, ez is egy ritkaság, hogy az ember kétszer leszinkronizálja ugyanazt a filmet. Nem ugyanazok voltak a körülmények, tehát első alkalommal mozifilmnek vettük föl, mozifilm körülményekkel. Időben, térben mások voltak a lehetőségek. Második alkalommal nem voltak meg ezek a lehetőségek, tehát sokkal gyorsabban kellett fölvenni, mondjuk ilyen videó, vagy DVD, vagy TV minőségben. Olyankor azért nehéz jobbat megcsinálni, vagy jobbra megcsinálni egy szerepet. Egyrészt, másrészt meg, ha jól emlékszem, több mint egy év eltelt a két felvétel között, tehát addigra már kikopik az ember fejéből az előző felvétel. Természetesen a második felvételnél visszajön egy-két momentum, és akkor azon lehet csiszolgatni, de egyben összehasonlítani nem lehet már. Köszönjük szépen! Nagyon szívesen örültem.